Úgy tűnik nem előny a hazai pálya az Erste Liga jégkorong bajnokság negyed döntőjében. DVTK Jegesmed Végkorona Brassó 1-4. A két csapat szerda esti második miskolci mérkőzése már a hazai terveknek megfelelően kezdődött, ugyanis a medvék szerezték meg a vezetést, ám ezt követően alaposan feljavult a vendégek produkciója, és újabb sikerükkel összesítésben egyenlítettek. 2-2 az állás az egyik fél negyedik győzelméig tartó párharcban. Kedd este után szerdán is hazai égen szerepelt a DVTK Jegesmedvék a Brassó ellen, már a negyeddöntő negyedik találkozójára készültek a csapatok. A nagy küzdelmet hozó első harmadban még nem esett gól, de a második elején már a több mint 1000 néző örömére Justin Bean távoli bombája a vendégkapuba csapódott. 1-0. De a hazai öröm nem tartott sokáig, ugyanis a második harmad 12. percében kettős emberelőnyben Kóger Dániel 1-1-re módosította az eredményt. Az egyenlítés adta lendületet kihasználva, újabb 3,5 perc játékot követően pedig már a vendégek vezettek, Sebastian Pisé lehetetlen szögből emberhátrányból volt eredményes. A záróharmad aztán már a brassói elképzeléseknek megfelelően alakult, a játékrész 7. percében emberelőnyből újra a kanadai védő volt eredményes, 1-3. A végjátékban az ezúttal fekete-pirosban szereplő házigazda kapusát lehozva plusz egy mezőnyjátékossal rohamozott a szépítésért, de újabb gólt végül az erdélyi együttes ért el, kialakítva a végeredményt. DVTK Jegesmedvék, Korona Brassó, 1-4. Fontos és jó pillanatokban szereztük a gólokat, illetve kapus teljesítményünk, illetve az emberhátrányos és az emberelőnyös játékunk is a helyén volt, ennek köszönhetjük ezt a mai győzelmet. Nem csak azért, mert vezetett csapata és onnan tudtak nyerni a vendégek, hanem a teljesítmények közötti különbségek miatt is. Csalódottan értékelt a hazai szakvezető, és ennek hangot is adott. Csalódás az az eredmény számunkra, de ezzel együtt gratulálni kell ellenfelünknek, nagyon felkészülten álltak bele ebbe a mérkőzésbe, remek első harmaduk volt. De a második már jobb volt számunkra, gólt is szereztünk, ám a folytatásban túl sok kiállítást szedtünk össze, és amíg mi emberelőnyből sem voltunk eredményesek, ők még hátrányból is. Ez vezetett az összeomlásunkhoz, mert már nem tudtunk változtatni a történéseken. Összegezte a negyeddöntő negyedik mérkőzését a hazai szakvezető. Összesítésben így pedig 2-2-re áll a párharc a 4 nyert mérkőzésig tartó sorozatban. Folytatás szombaton Brassó városában, és majd hétfőn érkeznek vissza a csapatok újra a Népkerti csarnokba.